Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagy-nagy szeretettel üdvözlünk a konyhánkba. Láttátok, Csécsi szalonnát fogunk legyártani, elkészíteni, és aki ismeri a Csécsi szalonnát, vagy csak az Abát szalonnát, mind a kettő profi egyébként, az most velünk tarthat, és otthoni viszonyok között is meg fogom nektek mutatni, hogy nem egy 3 diplomás munka, nyugodtan bárki odaállhat, és ezt a fantasztikus ételt el tudja készíteni, sok-sok-sok napra el tudja tenni, jönnek a vendégek, Pista, Sanyi, Klári, Erzsi, Piri, Sári, meg tudja kínálni, mindenki oda lesz érte. Na, alapanyag szinten mutatom nektek nagyon gyorsan, láthatjátok a 2 főszereplőt, 2 gyönyörűséges tokaszalonna, ebben fogunk dolgozni. Fokhagyma és fokhagyma és fokhagyma és vöröshagyma. Azért mondom a fokhagyma, mert nagyon sok fokhagymával dolgozunk, hiszen 2 vonalon is szerepe lesz, egyszer az abállási szakasznál, egyszer meg, amikor meg vagyunk az abállással, de azt is külön meg fogom nektek mutatni, hogy fogok eljárni. Na, mehetünk is tovább. Fűszerezés terén só, babérlevél, fekete egész bors, ami ismételten az abálólébe kerül. Amikor meg vagyunk az abállással, kiemeltük a szalonnát, enyhén lecsöpögtetjük, akkor jön majd a fokhagyma, a só és a piros paprika. Na, azonnal el is kezdjük a folyamatokat, megmutatunk nektek mindent, az abállást jéghideg vízbe kezdjük, és nagyon fontos a 85 és 95 Celsius fokon való abálás, tehát nem forraljuk. Úgy gondoljátok ezt, mintha egy jó kis kocsonyát gyöngyözve főznétek, vagy éppen egy húslevest, hát ez az abállási szakasz, azonnal kezdünk. El is kezdhetjük az abállást, föltettük a hideg vizet, láthatjátok a fantasztikus tokaszalonnákat, én ezeket ketté vágtam, és még egy nagyon fontos információ, de hát ezt gondolom mindenki tudja, és minden bőrös sertéssel így dolgozunk. Én még tegnap egy nagyon picit megpörköltem, ha volt esetleg egy-két kis szőrszál, lepörköltem, lemostam, és egy kis kefével ledörzsöltem a bőrét, tehát így járunk el. Na, mehetünk is a vízhez. Egy mozdulattal szépen bele fogom engedni, nézzétek meg, fantasztikus húsos, nagyon pipec kis szalonnák. Leengedjük őket, ez még magasabb, ezt is megmutatom. Hát aki ismeri a Csécsi szalonnát, az tudja, hogy milyen jóságosat fogunk ebből főzni és enni. Na, megtörlöm a kezem egyetlen egy másodperc, és jön az alapízesítés. Én most egy jó evőkanál sóval fogok indítani, tehát mondjuk vegyétek úgy, ez egy jó pupos evőkanál só, amit bele fogok tenni. Fekete bors ismételten egy éttermi kanál, tehát egy evőkanál körülbelül így fogunk kinézni. Babérlevél szinten jöhet egy 5-6-7 darab, ez attól függ, hogy mekkorák a babérlevelek. Vöröshagyma, fokhagyma, ugye a fokhagymákat megpucoltuk, úgy szintén a vöröshagymát, és cikkekre vágtam, ezt szépen el fogom osztani, ugye itt természetesen minden szét fog főni ez idő alatt, ami körülbelül egy olyan jó 2,5 óra lesz, de menet közben természetesen bekukkantunk, meg fogunk nektek mutatni mindent. Tényleg az a lényeg, hogy ez a nagyon finom abálás, abált szalonna éppen hogy csak gyöngyözzön, tehát ne folyjon. És még egy információ, az előbb ide is helyeztem ezt nektek, csak nem mutattuk meg, ugye ez a fantasztikus abáló lé. Térjünk ki egy szóba rá, mindenképpen tartsátok meg. Székelykáposzta, töltött káposzta, lencseleves, lencsefőzelék, ugye lassan itt vannak az ünnepek, vagy akár babfőzelék, bableves, tehát egy ilyen pompás alaplevet, abálólevet szigorúan tilos kiönteni, be a hűtőbe, a kisebb-nagyobb edényekbe, tegyétek el, higgyétek el, nagyon nagy értelme van, egy ételnek akkora nagy koronát tudtok adni a fejére, hogy nem is kell mondanom semmit róla, hiszen tudjátok. Na, hetesen van a tűzhely, elvisszük egy olyan 80-85 fokig, utána lejjebb megyünk egy 4-esre, rátesszük a fedőt, és gyöngyözve körülbelül egy 2,5 óráig főzzük, hogy megpuhuljon teljesen a szalonnánk. Nagyon gyorsan belenézzünk az edényünkbe.
azt megmutatván nektek, most egy hőmérőt használok, nem szoktam használni hőmérőt, hiszen nektek se kell használni, ne forjon, de megmutatjuk, hol van az a 85 fok körülbelül, 87 fok, tehát igazság szerint 85 és 95 fok között kell, hogy legyetek. Reméljük fölmegy most egy fokot a videó kedvéért. Na mindegy, ez tökéletes egyébként, most viccen kívül, tehát 80 és 95 fok között, ha dolgoztok, úgy teljesen tökéletes a dolog. Öntött vas edénybe dolgozunk, egyébként egy jó kis abálás tényleg a legjobb az öntött vas edénybe, de természetesen bármelyik edénytípusba elkészíthető. Ki fogom venni a hőmérőt, rá fogom tenni a fedőt, és körülbelül így 2,5 órát fogjuk zümmögtetni ezt a nagyon finom kis abált szalonnát ebbe a gyönyörű abáló lébe. Ezt a hőmérőt tényleg csak azért tettem bele, hogy lássátok, nem is kell, hogy forjon, egy-két bugyogás, megvan az a 85-90 fok, és tökéletesen tudunk dolgozni. Na, ráteszem a fedőt, és menet közben, hogy ne unatkozzunk, elkészítem ezt a csodálatos sós fokhagymapasztát. Elkészítjük a nagyon kellemes sós fokhagymapasztát, ugye ezzel fogjuk majd abálás után jól bedörzsölni a szalonnát. Láthatjátok a megpucolt fokhagymagerezdeket, igazság szerint ezek ilyen jó mamut fokhagymagerezdek. Én említettem nektek, hogy ezt jó sokkal kell, hát le fogom majd írni, most jelen esetben ez egy ilyen 12 dekagram, amit magára erre a 4 szalonnára rá fogok tenni. Megpucoltuk a fokhagymát, fogok egy kést, és egy nagyon picit megkönnyítvén 3 félbe, vagy 3 darabba pontosabban el fogom vágni a fokhagymákat, ugye bele fogom tenni a mozsárba, hozzá fogok tenni, ugye ezt 2 részletbe csináljuk, 2 ilyen fél evőkanál sót, és egyszerűen egy mozsárral, egy tömővel elkezdem alaposan összezúzni, lényegében egy ilyen jó kis pasztát fogunk belőle kapni. El is készültünk vele, körülbelül eltelt egy olyan 2 perc maximálisan, és mutatom is nektek ezt a nagyon kellemes állagot, nézzétek meg, egy nagyon kellemes, szép, üde és krémes fokhagyma krémet készítettünk el, ezt fogom megtenni a fokhagymának a másik felével is, és lefóliázva, míg nem készül el a abált szalonnánk, be fogom tenni a hűtőbe. Csodálatos illatok és csodálatos kis fokhagyma krémünk lett. Elkészültünk a fokhagymának a lezúzásával, mint láttátok, sóval, és itt hozzáteszem, tényleg csak egy pillanatra ugrottunk vissza ez miatt, hogyha sóval töritek, mint mondtam, nagyon-nagyon könnyű dolgotok van, 2 perc alatt rommá tudjátok törni, úgy, hogy ilyen gyönyörű, krémes állaga lesz. Na most végeredményben csak azért jöttünk vissza, ugye régebben kérdezte valaki a fokhagyma krémnek a receptjét is, hát akkor ebbe a videóba ezt is megmutatjuk. Pontosabban már meg is mutattuk, hiszen ennyi az egész sóval való összezúzás, belerakjátok egy pici üvegbe, nem kell olajjal összekeverni, hanem annak a pici üvegnek a tetejébe, én most szándékosan nem pakolom ezt egy üvegbe, hiszen nem sokára felhasználjuk, de nézzétek, mondjuk itt egy kis fűszeres üveg, ugye amit nemrég használtunk a fűszer receptnél, tehát telíteszitek, és éppen pár centiliter olajat ráöntötek a tetejére, légmentesen egy kupakkal lezárjátok, mehet a hűtőbe, későbbi felhasználásra, nagyon sokáig tudtok vele dolgozni. Ez csak egy ötlet, és ki is fogom írni nektek ezt külön, hogyha valaki csak a fokhagyma krém receptre kíváncsi, tehát ezeket a fokhagyma krémeket nem kell feltétlenül fölfőzni, magasabb hőkezelésnek kitenni, így ahogy van, látjátok, gyönyörű krémes, egy nagyon pici üveg, egy kicsi olaj a tetejére, viszont lágytojás, és megvan a fokhagyma krémetek. Abálódik a szalonna, már csak akkor jövünk vissza, amikor készen vagyunk vele. El is készültek a szalonnák, tekintsétek meg őket, vaj puhára főztük, egy jó 2 és 3/4 órát főztük, hát 2 és 3 óra között van ezeknek a abált szalonnáknak, tokaszalonnáknak a főzési, pontosabban az abálási idejük, itt ugye nagy mértékben függ a nagyságtól. Nézzétek meg, fantasztikus puha, csúszik benne a villa, tehát maximálisan azt értük el, ami ennek lennie kell.
Most egy nagyon picit hűteni fogom, ez annyit jelent, hogy ilyen jó kis kézmeleg legyen, de mindenképpen meleg legyen még, mikor a fokhagymát és a paprikát rátesszük. Látjátok az abálólevet, kihelyezek majd 2-3 ilyen kis pixist, amit mutattam nektek, le fogom szedni a nagyja zsírját, és felöntő lének, alaplének minden esetben, ezt el szoktam tenni, ti is tegyétek el, ha a mélyhűtőben van hely, mindenképpen dugjatok 1-2 kis ilyen kapszulát be, mert tényleg rengeteg ételnél nagyon-nagyon hasznos és nagyon kellemes ízeket ad majd. Jövünk vissza azonnal, és fokhagymázunk, paprikázunk. Mehetünk is tovább, enyhén meghűlt a tokaszalonnánk, és mint láttátok, ezt a jó kis fokhagymás keveréket, fokhagyma pasztát, fokhagyma krémet most egyszerűen megfogom, és elkezdem vele bedörzsölni az összes tokaszalonnánkat. Ez annyit jelent, hogy szépen föl fogom kenni rá, ugye meg fog ülni rajta, ezekbe a húsos barázdákba bele fog ülni a fokhagyma, és így fogom utána csak rátenni már a paprikát, amit most éppen majd mártunk, vagy éppen egy szitán rászórok, teljesen mindegy, nincs jelentősége. Ugye itt az a fontos, amikor ezzel kész vagyunk, utána mindenképpen hagyni kell, hogy megdervedjen alaposan, és utána legalább egyetlen egy napig a hűtőbe kell érlelnünk. Mondjuk azonnal is fogyasztható, de inkább én azt javasolnám, hogy mindenképpen egy éjszakát töltsön a hűtőbe. Na hát ezt a fokhagyma krémet szépen elosszuk, mindenhova jusson, ugye ilyen kis pár milliméteres réteg keletkezik mindegyik szalonnán, de hát gondolom ettetek már, és tudjátok, ugye nagyon sokan, pontosabban most 1-2 embert, akit így ismerek, beszokta vágdosni, ismerek olyat is, aki nem szokta bevágdosni. Én a nagy jelentőséget nem tulajdonítok neki, hiszen így is rengeteg helyre bejut ez a fokhagyma, és nagyon kellemes ízt, hatást ad neki. Na, ismételten hagyom pár másodpercet hűlni ebben együtt, és utána jövünk a paprikával. Jöhet is a megkoronázás, ugye nyakon öntjük egy kis paprikával, pontosabban egy nagyon pici szitán, kis kopogtató mozdulatokkal meg fogom szórni alaposan, teljesen fedje be, tehát ne lássunk át rajta. Lényegében ennyi az egész, és láttátok, egy ilyen kis csécsi szalonna elkészítése nem egy nagy technológia, tehát tényleg azért is említettem, bárki odaállhat, egy ilyen mennyiséget, ha megcsináltok, és nem tudom, most már így említettem-e még az elején, hogy ez a csécsi szalonna, ha jól le van csomagolva, légmentesen lezárjátok egy olyan fóliába, egy pici dobozba, akkor nyugodtan mehet a mélyhűtőbe is, le tudjátok fagyasztani, előveszitek, jön egy vendég, mint említettem, ugye Erzsi Pirisári, Mariska Rozália, igen, Ella Bella, Juci Karolina, és mindenkit meg lehet kínálni vele. Én szerintem ez egy pompás étel. Nagyon szeretem a kolozsvárit, nagyon szeretem a császár szalonnát, nagyon szeretem a kenyérszalonnát, mindenféle szalonnát szeretek. Ez az egyik nagy kedvencem. Ez tényleg, ha jó hidege ki van fagyva, friss kenyér, paprika, paradicsom, ennél jobb nincsen, legalábbis számomra. Na, nem dumálok tovább, visszük a hűtőbe, egyetlen egy éjszakát ott fog állni, és természetesen másnap jövünk, szeletelünk, és megmutatjuk nektek, hogy milyen lett. És még egy szó, bocsássatok meg, ezt most zsírpapírba fogom belehelyezni, most ezt külön nem fogom megmutatni nektek, vagy sütőpapír, vagy zsírpapír, levágtok egy kockát, beleteszitek, szépen becsomagoljátok, ugye egy tálcára azért ráteszitek, hogyha mégis 1-2 csepp zsíradék kijönne, viszont lágytojás, holnap szedjük ki, már papírral azt megmutatom nektek, hogy milyen lett. Ismét itt vagyunk, szavaztok, eltelt egy nap, eltelt egy éjszaka, és megmutatjuk nektek, ez a bombázó, én már érzem mennyire bombázó, mert telebombáztam a számat vele, ugye miközben szeleteltem, én már egy kis csécsit fölaprítottam, betettem a számba egy kis paradicsom paprikával, hagymával, friss kenyérrel, ugye nem véletlenül hiányzik a selcli is. Na, hát mi ezt már kipróbáltuk, és nagyon sokszor el szoktam készíteni, amikor látok nagyon szép tokaszalonnát,
ez nem maradhat el a mi konyhánkból se, és nektek is nagy-nagy szeretettel ajánljuk, hiszen látjátok, tényleg az elkészítés nagyon-nagyon egyszerű, egy-két dologra kell odafigyelni, és egy ilyen pompás, finom, abált fokhagymás szalonnát tudtok létrehozni. Jöjjön egy kis kicsomagolás, ugye itt láthattok 3 csécsi szalonnát, amit már kicsomagoltam, és mutatom nektek egy ilyen egynapos szakaszba érlelt, nagyon finom szalonnát, hát így nézünk ki. Említettem nektek, le lehet fagyasztani, ez majd 2 kiló, amit most legyártottam. Természetesen nem fogom ezt a 2 kilót most betenni a hűtőbe, ebből 2 darab bemegy a sima hűtőbe, és a másik 2 légmentesen lecsomagolva megy a mélyhűtőbe későbbi felhasználásra. Ez igazából egy nagyon nagy ajándék, ha úgy gondoljátok, hogy ha bárkit meg szeretnétek lepni vele, nem kell a mélyhűtőbe tenni, nyugodtan kopogtassatok, szomszéd, barát, szerető, bárki, adjatok egy jó nagy csécsi szalonnát neki, és fülig fog érni a szája. Hát fogadjátok ezt is nagy-nagy szeretettel, látjátok, kipakoltunk paradicsom, paprika, kenyér, hagyma, minden jóság itt van, neki fogunk ülni, és egy jó nagyot fogunk belőle falatozni. Na, el is búcsúzunk, nem húzom tovább itt a dolgokat. Ugye a lére való tekintettel mondtam nektek, hogy azt lefagyasztottam, tehát csináltam 4-5 ilyen kis üvegnyi, pixisnyi alaplé elrakást, az is nagyon hasznos, semmiképpen ne öntsétek ki. Ennek a szalonnának egyébként a fogyasztása kb. 10-14 napot nyugodtan, tehát eláll a hűtőbe. Egy dologra kell figyelni, ami nagyon-nagyon fontos, sok-sok videóban megbeszéljük, nem jók az ilyen 14-15 fokos hűtők, olyan hűtő nincsen, mert az már kukahűtő. Lehetőleg olyan hűtővel dolgozzatok, ami 4-5-6 fok közötti tartományban tud működni, főleg egy ilyen szalonna vagy virsli felvágott, teljesen mindegy, miről beszélünk, ilyen termékeknek kell a jó hűtés, különben itt ahány fokkal magasabb van a hűtőbe, annyival meredeken zuhan az eltarthatóság, ezt figyelembe kell venni, 4-5-6 fok legyen maximum, és tökéletes. Még egyszer, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, jó kis csécsi szalonna, készítsétek el, ha esetleg hasalja szalonnát kaptok, sima abát szalonnaként, ugyanebben az eljárással meg tudjátok csinálni. Jó egészséget, jövünk hamarosan, szevasztok!